Na, hello, sziasztok, szavaztok mindenkinek. Dishonored 2. Ugye mondtam, hogy ez végül is ez az év az arról fog szólni, hogy a már idáig elkezdett, csak félbehagyott dolgokat fejezzük be. És már a Dishonored egy olyan sorozat, amit elkezdtünk, megcsináltuk az első részt, aztán utána hello. Úgyhogy most azt fogjuk megnézni, hogy úgy egyébként jó-e a szituáció. Ennyi. Úgyhogy vártunk kicsit jobb képernyő méretre, és kezdtünk egy oktatással. Szerintem hátrányunk abból még sose származott. I remember training with my father in the years after the rat plague. Someday, he said, our enemies will come for you. Ez minden igaz, akkor ez Corvo lánya. Ugye Corvo az első rész főszereplője. Annyira nem emlékszek már a sztorira. Azt tudom, hogy az volt a lényege, hogy ugye végülis elárultak minket, mert kiszabadítottuk a izét, aztán kis csajt. Ezt ilyesmi, úgyhogy itt gondolom, még nincsenek gyűjtögetni valók. Később egyébként úgy valószínűleg gondolom úgy lesznek. Itt volt a izé. Itt úgy volt egyébként is. Ugye a csonttalizmányok, meg a rúnák. Vagy a Corvo, mi a helyzet? Inkább most jön az a rész, amit én ugye annyira nem tudok csinálni, úgymond, ez a lopakodás. Úgyhogy nekem annyira nem megy, azt akarom, hogy lapozz mögém, ha tudsz. Az mekkora egy, mi az, bazd meg? Ez így megaladon? Mi az anyám az ott? Ez milyen foga van? Na mindegy. Tehát Corvo elmegy oda. Utána elmegy oda, és ott áll. Get behind the enemy. Catch them, but Abban a pillanatban. Hát hülye vagy. that's my girl. Ezzel még bennem van a izé. Don't let me hear you or see you. A szitu. Crouch down and approach from behind. Didn't see anything at all. In the words of Corvo Atano, hidden like a secret, quiet as the sunset. Csendesen, mint a naplement. Mi az anyámat akar az jelenteni? Azért számszeri, meg egy metronóm. Wake up everyone in the building. Your crossbow is quiet. Gondolom, hogy egy ritmushoz. Lövéshez. Time for some more weapons and Jön a köze a combat ciki training. képzés. Let's beat each other up, shall we? Yes. You hit him. That's my daughter. When someone swings a sword at you, block.
ez folyamatos védekezés, de gondolom, tudom, itt is lesz counterözés. Natural instinct for fighting. If you time your block right, you'll throw an Igen. enemy off balance. Block with your blade. Come on. Smart move. That'd stop even the most black-hearted killer. You can choke an enemy out, even in combat. Ennyi, hát hülye vagy. Ha profi vagyok, hát hagyjál már. When an enemy is off balance, you can land a lethal counterattack. Ezt az egyensúlyát. Csat. Szinte végig se olvastam, hogy mit érted, én már csaptam nagyon. When trouble does finally come, you're ready to fight. Én már csaptam le korvot. Jó, az azt jelenti, hogy viszont kezdhetünk a kampányba. Küldetés plusz, tehát igazából oda lehet játszani. Sőt, itt van maga az új játék plusz is, jó, hát 3 kampány. Normál, nehéz, nagyon nehéz, egyéni. Legyen normál. Tegnap olyan játékot próbáltam, amit szerintem soha senki nem játszott végig, még a fejlesztők sem. 2007-es játék is Afrikában csinálták, mert vizet kell benne keresni. Jó, ez így mondjuk most ennyien rasszista volt. I remember training with my father in the years after the rat plague. Someday, he said, our enemies will come for you. Ezt nem is hallottam még szerintem afrikai játékról. Afrika sötét titkait leszámítva, de az ennek csak a címében van. This is my city. What training regimen does father have in store for me today? Let's see what you can do. Most meg kell csinálni még egyszer az oktatást. I'd be going fast enough I could slide beneath that. Yes. You'll have to sprint, vault the obstacle, then slide under. Easy as cake. What's next? If only I could spend every day running and jumping. Now to test my agility. Itt vagy a koró. You've learned well. Let's see how quiet you are, young lady. I want you to sneak up on me, if you can. Mi értelme van az oktatós izének úgy külön, hogyha azzal kezdődik? Azzal kezdődik a kurva játék. Akkor miért van benne külön? That's my girl. Don't let me hear you or see you. Didn't see anything at all. Most hihetetlen, most megcsináltuk az előbb, azért, hogy most újra megcsináljuk az egészet. Stalking a gazelle. Remember, a pistol will wake up everyone in the building. Your crossbow is quiet. Hát, hallod? Itt van csak egy 6 perces videó található róla, semmi több. Nem jöttem még rá, hogy mit kell csinálni. Az irányítás büntet.
Valamelyik műveletet 3 gombot kell lenyomni. The Adventure of Nyangi. Jó ég. Miket találsz te? Time for some more weapons and combat training. Let's beat each other up, shall we? Yes. You hit him. That's my daughter. When someone swings a sword at you, block. Good. Well done. Very good. És úgy egyébként milyen kategóriás? FPS, TPS, kaland, ügyességi, Time your block right, you'll throw an enemy off balance. rizs számláló. You're quick. Smart move. That'd stop even the most black-hearted killer. You can choke an enemy out, even in combat. Ez mi volt? Nem is engedtem, hogy támadjon. While they're off Egyből balance, leütöttem, mint a deliver a pites fatal szart. blow. Block with the blade. Mert azkor most, Come on. és a csava. Feel better Mondjuk azt knowing tényleg you can gyorsabban take care of átmentünk most így yourself. rajta, mint akkor simán csak elsőnek azt csináltuk, de Does hát finally come. You're ready to fight. ettől függetlenül akció TPS. Egy hosszú nap Donvalban. Why do we celebrate the anniversary of an assassination? 15 years ago, in the middle of a plague that nearly destroyed Dunwich, 15 év a telt el az első painful rész óta. assaulted the palace where I was born and stabbed my mother in the heart. In the aftermath, the men who sent the assassin tried to use me as a pawn in a game of power. They would have succeeded, but my father, Corvo Atano, hunted them down and cut their conspiracy to pieces. All these years later, am I the ruler my mother wanted me to be? Now, we face a new crisis. A monster the papers are calling the Crown Killer has been picking off my enemies and dressing it up like my father and I are responsible. I don't know whether to get on a ship and sail to the opposite side of the world, or to have everyone around me executed. De várjál, akkor ő most a hercegnő. És egyben Corvo lánya. Corvo nem csak úgy simán védte akkor a királynőt. Watch your step, Majesty. I'm not looking forward to all the ceremony today. Your signet ring. There. You're ready. Thank you, Alexei. Open the doors. Hát nem hangzik túl All hail Her Imperial Majesty, Emily Caldwin. jónak. Loyal subjects, we're going through a difficult time, but today we honor my mother, the late Jessamine Caldwin. May her memory survive through the ages. Emily, You look tired, Father. every year I think the anniversary of Jessamine's death will be easier, but it never is. I wish Mother was still the Empress. I don't think I'm very good at this. You're still learning. Don't worry about the rabble-rousers, and we'll catch the Crown Killer, eventually. People are saying it's you. That these assassinations are a misguided effort to protect me. No, someone's trying to make us look guilty by targeting your enemies. I wish I could just run away from all this. Sometimes you do. You think I don't know about your nights out on the rooftops? Courage. The ceremony will be over soon. Royal Protector and Father. I should have passed a law against that combination of titles years ago. Your Majesty,
Before we Nincsenek túl begin the sokan. day's observances, we have an unexpected visitor, the Duke of Serkonos. Ramsey says the Duke is bringing special gifts. That's Robotokat? intriguing. Grace Luca Abel, Duke of Serkonos. Mechanical soldiers? Amazing. What is this, Ramsey? I didn't authorize those things. Your Imperial Majesty and Royal Protector Corvo Attano, a native of our homeland. Serkonos offers condolences on this sorrowful day, and gifts to remind you of our nation, the rising star on the southern horizon. We thank you, Your Grace. Save your thanks, for now I give you the greatest gift of all, Az szép. family. I present the lost Kukolva már sister lehet of csak egyeket Jessamine lépni. Caldwin, your rightful empress, Delilah Caldwin. Impossible. My mother had a sister? My dearest niece, hello. It's not true. My father was Emperor Yuhorn Jacob Caldwin, and Jessamine was my younger sister. At the time of her death, I wasn't ready to make myself known to you, and I was forced to leave Dunwall. But now I'm home. If you really are my mother's sister, you're welcome to stay as long as you like. Little sparrow, blackened by bad memories, I'm here to relieve you of your crown. My father's promise, whispered in secret so many years ago, is now fulfilled. Watch your tongue. Emily Caldwin is the daughter of Empress Jessamine Caldwin. Royal Protector, how naive to think you could get away with these murders. Living in my palace has protected you, but that's over. Hear me, all of you. Your rightful Empress has returned. All hail the Empress Delilah, first of her name. Arrest Emily Caldwin and her father for the Crown Killer murder. What? De benne van itt mindenki. Sword can't still my heart. Egy baszorkány. Egy kis külső nézet. Jöjj, ki lehet választani. Lehet ugye Corvóval, vagy Emilyvel. Nyomjuk Emilyvel. Jó, hogy elsőt is Corvóval játszottuk végig, úgyhogy itt meg gondolom, hogy ha most Corvót választottuk volna, akkor Emilyt zárják márványba. Sweet girl, over time you will come to love me. Perhaps someday you'll see me as the mother you lost. But until then, you'll be kept out of trouble. I'll lock Lady Emily in her chambers, then I'll bring her to Coldstone Prison until her trial. Történet szempontjából egyébként van különbség, hogy kivel játszunk? Valamilyen szinten gondolom van, de... When I was a boy, so now I wear this uniform and I send 20-year-olds out to patrol the rose gardens instead of drinking with the men from the shooting club. Captain Ramsey, I heard shouting. Lady Emily, what happened? It'll be all Captain Mayhew. No! That's the Royal Protector's fancy weapon. What kind of sword folds in half? Hát akkor majd... Majd kiderül. There's a legend in the Tower Guard about the Empress's last resort, a safe room inside her chambers holding enough gold to buy a good-sized island. They say that this ring is one of the only two keys to exist. Megint a pénz. Mindig a pénz. What happened? Alexei. The throne bocsánat. of... Father.
Na, így röpke 22 perc I need to get out of here. elteltével. Should I just spin it and pick a place to hide for a while? I need time to think. Hold your horses, Corporal Dial. Ramsey knows what he's doing. The man's moving up in the world. These bastards are working with Ramsey and the Duke of Serkonos. Állnak kint ketten. The Ramseys are gonna be back in fashion in Dunwall. You'd be smart to remember that. Nem vagyunk fullon, úgyhogy kell egy kicsit enni. Pam. Csak. Jó, hát akkor... I used to hide frogs in this old grandfather clock to drive the housekeepers mad. I thought life was complicated back then. How many times have I looked at that skyline? It feels like everything just changed. Ezt ott nem tudja elkapni? Nem, és te képes átlépni a csövet se? Jó. The Hound Pit's pub. I can't believe it, but I actually miss those times. I used to hide frogs in this old grandfather clock to drive the housekeepers mad. I thought life was complicated back then. Ramsey's are gonna be back in fashion in Dunwall. You'd be smart to remember that. Várj, itt van egy másik ablak. How many times have I looked at that skyline? It feels like everything just changed. Aha, jó. Delilah is some sort of witch. How is this possible? I was worried. Csak összejött végül. Where's the royal protector? There's a coup underway. My father is... he's imprisoned, for lack of a better word. You've got to get out of the tower. Through your safe room. There was a captain earlier today, down at the docks. Looking for the royal protector. Find her. Get out of Dunwall. Alexei, I'm sorry. Goodbye. Alexinek dead. Ez egy kevésbé él. Ja, úgy nézem, nem jön utánam. I need my signet ring.
kezet mosni. Már most kezdem a fosztogatást. Csinálom neki egy jó vízszámlát. These bastards are working with Ramsay and the Duke of Serkonos. A kusot azt most így automatikusan elvettem tőlem. És egyben ugye számít, hogy mennyi ellenséget tölsz meg, és az határozta meg a játék végét. Én első játszáson egyet töltem meg, és azt is véletlenül számít, hogy gyilok vagy nem. Egy jó kérdés. One night at the body house. One night. Now covered in shakers. Nem fogalmam sincs. Igen, ugye az első részben ott is legfőbbképpen a pestis miatt számított, hogy ha többet tölt, akkor több volt a katona, de több volt a halott, több volt a patkány. Tehát magát úgy a... A sztorit azt nem tudom, hogy teszem meg, elvileg nem folyásolta be, csak így ezt a részt. Tehát mindenféleképpen úgy lett vége, hogy vége lett. Valamilyen szinten azt folyásolta, hogy a döntéseket hogy hoztam meg, hogy kitöltem meg. Ki az, akit nem. Nem tudom, hogy itt mennyire számít-e. Itt jelentene legalább annyira a gyilok, vagy nem. Vízipipa. Lehet egyet szívni? This reminds me of good times with friends, with Wyman. Nem, csak megvizsgálni lehet. Használni nem. Pedig gyújt szív, lent tart, kipufog. Ja, gondolom az a terrejtésre van, hogy... Most itt például van akkor egy választás lehetőség, hogy megöljük Mortimer Ramsay-t, vagy csak kiütjük. We'll cover for you if anyone from the Duke's party returns. This is exciting. Everything's changing. Yes, the natural order is reasserting itself. Hát igen, tehát hogy azt folyásolta be az eléset, hogy milyen a járvány. And very soon you'll be back at the top, Captain. Ajaj, és lehet, hogy fájni fog. Ramsay's family fell from the aristocracy, and apparently the man holds a grudge. How it's my fault, that's beyond me. But one way or another, Ramsay is too dangerous to be left in play.
Ejtettünk mindenkit, úgyhogy nem vett észre senkit. Designed by Sokolov. Viszont Emily's ring, the seal. én nem szeretem az árulókat. Traitor. That was for my... This won't leave my hand again. Én nem ilyen bűnt követett volna el. Hol lehet, hogy csak kiütöm. Viszont nem szeretem az árulókat, hogy az árulónak dögölnie kell. Nincs vita. Hopp. Életelixír. The crown killer must be connected to all this, with the Duke and Delilah. Pisztolylövedék, pisztoly. I have a feeling I'll need these. Tesco-s vaktartósba. Távcső. Egy nagyító. Mi van még itt? Szép. Tudom nyitni, ott a kis aranyat azért. Veszünk magunkhoz egy kis készpénzt. Sose lehet tudni. Jó. Életünk maximum, úgyhogy ez nem kell. Anton Sokolov made this lock. Úgyhogy az egybennek a gyilkolásnak csak izés befolyása volt. Ilyen játékmeneti, tehát többet ölte, akkor több volt a patkány, több volt ez a zombiszerű élőlény. I have to go into hiding. I should make my way to the docks. Ezt összetőt megvan, nekem jobban tetszett addig, amíg nem volt nálam a pisztoly, mert legalább nem volt az, hogy véletlenül azt használom. Ugye van egyszer egy ilyen nagy mentés. Van statisztika. Játékidő, gazdagság, lopakodás, harc, illetve itt le is van szedve. Összesítét bejáték. Nem tudom, hogy a nagy különbség. Van-e gyors mentés? Gyors tárcsa, az van. Szegér 3-mal. Gyors mentés, szokásosan F5-ös. What do I have to do to help my father? What do I have to become? Kettened elszámolni 3-ig. Kinda dry. Could really go for a whiskey or something. Maybe one. Ja, és ez csak hatástalanítás volt, tehát ebben nem halt bele. Hát, ja, egyébként biztos, hogy ez túléte. Végül is csak bele lett a feje baszva a betonba. És csak eszméletlen. Hát beszarok. The city is crawling with the Duke's men. I need to find a ship. Listen up. I have bad news. Ramsey's dead.
Corporal Moore checked the royal quarters and Emily Izém, az Coldwell nincs. apparently fled the scene. Teleportom, úgyhogy teleportálni nem tudok. That's it. You've got your orders. Spread out and find the fugitive. We're in this with the Duke of Mindenféleképpen az Circano utcán kell set for osonnom Slim. mellettük. There's no way to turn back now. Valahogy. Sure reeks. I got a spare uniform. Hui! The former Empress, Emily Caldwin, has been accused of high crimes against the state. Anyone caught harboring her is equally guilty of treason. Most ugye most kérdés, hogy ezeket is most bántsuk, ne bántsuk. Nem ők tehetnek róla, ők csak parancsot teljesítenek. Mondjuk végül is ezek tehetnek róla. De ők is tartalékos. What was that? Egyébként teljesen észrevehető. Ja, egyáltalán nem lehet észrevenni. Ja, itt. Így itt van a izé. Ez a szar. Ja, egyáltalán nem lehet észrevenni. Hú, bazd meg. Hát most már mindegy. Ezt nem így akartam lekezelni. Hopp, véletlenül elnyomtam egy izét. Hilt. Ilyen reflexzerű újratöltésre. Tudom, hogy nem FPS-sel játszok. Mert hogy FPS-sel játszok, csak nem úgy. Ezt a reflexzeren újra töltöttem. Kukucs. Kukucska. Ez meg az erre jön. Bocsánat. Szóval. Hiszen Benny Hill Light kiadás. Azt még csuklóroham is rám jött. Egy. Kurva élet. Még vissza kell vele szokni, hogy most itt mennyire vesznek könnyen észre. Vagy mennyire nem. Van valami, fel tudunk venni. Érsz 15 érmét. Elmozgott innen a kis srác. Itt a te lennél a kampókész.
is now wanted for treason. Any of you found harboring Emily Caldwin will be fined and arrested. People of Dunwall, stay in your homes. You're advised to stay indoors during this time of unrest. Nem nagyon és végigjátszás lesz ez se. Hogy hívják? Jaj! Én csak viccből akartam mondani, hogy most tényleg ide jön húgyozni, de tényleg ide jött húgyozni. Elfogadják az áthelyezésemet. Csá! That did not taste anything like pigeon. It's beyond embarrassing. I won't be able to have another dinner party for at least a month. Hopp, egy másik kör. Miért hümmögöd, geci? Még a Minecraftba se csinálnak ilyet a parasztok. Fuck. Ja, így közben sikerült feltennem a Chernobyl 2-t is. Meg még megvan, úgyhogy meg tudom csinálni a 3-at is. Viszont utána ilyen stílusváltásnak a Golem jön. Akkor is majd utána jön a izé. A Terrorist Takedown. Azt hiszem, az a sorozat. Ha menjél már az anyádba, ilyen elfele innen, te! Jaj, sima parasztól nem fog bántani. Pucskálunk a kulcsukon. Én azon a kulcsukon mondjuk nem mernék benézni. Csak attól a tenuszmérgezést kapok, hogy ránézek. Kuka, aha. Nálunk is pont ilyen tiszták kukák. Cseh, nincs eszáll cigid? Akkor nincs. Ezt gondolom azt jelenti. Pisztoly lőszer maxon van, úgyhogy ez nem kell. De valaki közben izét kap. Tüdőrákot. Megpróbálok nem mindenkit kinyírni. Tudom, hogy az nehéz. Meg nem az én stílusom, de azért. Azért megpróbálok. Get out of here. You have until tomorrow to print it. I never should have listened to your rubbish. Don't make a pig's ear of this printer. I'm the one who gave you the scoop on the Crown Killer. Half of which couldn't be verified. I must have been rat-ass out of my mind to use that name. There's no proof that the murderer has any connection to the Crown. Well, it made a good story. Served a purpose. Whatever's going on, this coup, it won't last. The people of Bristol are loyal to the Empress, and I'm gonna publish an essay every day for a month to make sure they remember. Eljöhet. Elfér attól még itt a háttérbe. Only adults would threaten the man who
Someone help! Baszd meg. Pedig korábban akartam jönni. Traitorous dog. Túlélje az Na mindegy. Nem sikerült megmenteni. Egyébként tényleg nincs is semmi, csak ezért lehetett volna jönni. Mondjuk lehet, hogy ő adott volna valamit, a túléli. Hopp, meg hogy van itt pisztoly. Na mindegy. Így erről a játékról jut eszembe, hogy a Rockstarnak a izéjét is majd kéne tolni. Manhuntját. Kicsit jobb vadászni ott az emberekre. Eszembe jutott a izé is, a megtorló is. Sok játék. Sok játék, kevés idő. Nem veszel észre? Van gránátom. Hát én nem tudott rólam, bazd meg, miért nem tudtam elkábítani. Fasz ki van. És már el lehetett volna kábítani, bazd meg, ha nem tudott rólam, hogy ott vagyok. Na mindegy. We've gotta get away. I should talk to the captain of that ship. Anyakat valószínűleg az izével könnyebben mennének, ha megennének a képességeink, ugye? What am I supposed to do now? Not my concern, citizen. I'd advise you to return to your home. If I can't get through, that's it for my shop. The entire month will be ruined. Trust me. You don't want to be out on the streets right now. Move along. Huh? Stay here. I'll just check what that was. Yell if you find anything suspicious. Hopp, az hirtelen egyel kevesebben. Vajon most föltűnt neki, hogy hiányzik egy kollega. Gondolom. Wonder who that was. No way! Ő is jön. Én a 2008-as turok is. Egy részével se játszottam, csak hallottam róluk. Turoknak. Az az a izé Dino hentelős, ugye? Egyébként, ha így néha egy kicsit eltűnik a hangom, az nem nálatok a hiba, meg nem is a mikrofonomban a hiba, hanem egyszerűen néha halkabb vagyok. Itt beszélnék, azt így annyira nem. First, the shortage
what's ever going on tonight. Elsőre azt hittem, hogy valamiféle ember. Jó napot, mit adhatok? Csapotaranyászok. Jane heard fighting between some of the guards earlier. This is bad. You seem a bit travel-worn, dear. Maybe a good bath is in order. Hát egyébként lehet. I pay my taxes and all the fees. I'd pay bribes too if it meant the roads weren't. Ah, the Hatter Gang. Also ready to profit from times of turmoil. We need a network of shops selling contraband, just like they've got down in Sarkonis. People are getting rich in Calero and Karnaka, even after paying the Grand Guard to look the other way. So we set up. Did you hear someone over there? I just need to make sure. Sure. I think I heard something. Let's show this one some of the new Dunwall hospitality. Csába. Azt hittem, hogy kicsit lassabban fog majd élszerűen, ez pont lesz időm meg csikizni hátulról. De nem. De pont nem. Úgyhogy tudjuk, hogy ennyi időnk nincsen, könnyebben észrevesznek. Ez miért vannak itt konkrétan pisztolyok? Tehát nem lőszerek, hanem pisztolyok. Hát ha valaki nem vette föl az elején a pisztolyt? Erre a tetőre föl tudnék menni. Mondom, nem nagyon járható út. De innen föl tudod kapaszkodni, szuper. Úgyhogy innen le tudjuk ezt itt fejelni. Az asztot. Nem feltétlen éri meg, ma ott is van valaki. És itt tudunk csinálni egy ilyet. Azt nem feltétlen így terveztem, de sikerült. Jó, vagy csak föl kell jutni a hajóra. Is there any chance I could slip past all these uniformed assholes and get into the tower myself? Hello? Hello, szia, én vagyok én. Lady Emily, you won't get far with that face. Stamped on half the coins in the city. There's a coup underway and I'm being blamed for the Crown Killer murders. I don't care what my face looks like. My name's Megan Foster. I work with an old ally of yours, Anton Sokolov. We learned something scary down in the south, and I came to warn you. I know, Anton, but Corvo's gone. The Duke of Sarkonos is here with a woman named Delilah. They massacred everyone in the throne room. Then she did something I can't explain. There was nothing to do but run. Sometimes that's all you can do. This is my ship, the Dreadful Whale. We can head out as soon as you're ready. I need to get to Karnaka where the Crown Killer murders started. Delilah must have been down there for a while, and I've got to figure out what's going on. You're Corvo's daughter. I'll give you that. Should we go? Shall we go? Where we go? Yes, Igazából I'm mehetünk. ready. Vagy lehetne gyűjtögetni, vagy ilyesmi, de... Na, és akkor itt kapunk egy kis kiértékelést. Nem öltem meg civilt. 9 ellenséget öltem meg, tehát a könnyűletest azt nem kaptam meg, mert hogy öltem.
És lebuktam, így ugye a kísértést se kaptam meg. Inkább voltam halálos is támadós. Egy festményset gyűjtöttem be, és az 1497-ből 533. És megcsináltam az ilyen mellékküldetésszerűséget. Aha. Ugyanúgy kapunk akkor egy ilyen kiértékelést a pálya végén. Am I still aboard Megan's ship? Feels odd. Ja, hogy... What is this place? Where am I? Most megint fogunk találkozni azzal az éve? What? Sráccal, nem emlékszem már mi a neve. Empress Emily Caldwin. I'm a friend of your father's from the bad old days. I never expected us to meet. I watched your mother die at the hands of schemers who wanted your little empire. Then you were rescued by a killer in a strange mask. I thought that was the end of the excitement. But Delilah and the Duke are flies in the ointment, aren't they? How many of your own subjects are you ready to slaughter? And what are you willing to become? Ott egy nagy valami. 15 years ago, I asked Corvo that last question. This is the moment that changed him. Now it's your turn, Emily. És akkor lehet erők nélkül is játszani. Hát nyilván erőkkel fogjuk játszani, azért nem vagyok én profi. All the stories, they're true. Incredible. Itt jobban néz ki. Egyébként. This is how I'm going to save my father and reclaim the throne. Wow. What is that? És akkor a szív. Hoppá. Know you. Do you remember? It's been so long, and we've been through so much. Even as an echo of myself, it's good to know you're there. Mother? You're here, but you're not here. In my hand, but somewhere else. Only the last of my essence, with you for a while. If only I could reach across this great expanse and take you into my arms. But I have this to offer. My gift and my curse. Summon me to your hand, and I will guide you when I can. Who is Delilah really? How could she? Az öreg rúnák. Delilah slit a man's throat for a pair of shoes and painted some of the most brilliant portraits of the age, all in the same year. Survival and ambition, art and magic, with a cunning that makes sycophants of those around her. All of it leading to what you saw at Dunwall Tower. Delilah's playing the long game, and now she's an empress. But I'll let you in on a
a secret. She's got her eyes set on a much greater prize. Ezt gondoltuk. When I was 10 years old, bored with my lessons, I dreamed about sword fighting and sailing the ocean. Most Now teljesült. I'm realizing that the world is more off-kilter than I imagined. Everything has been turned inside out, but I'm not gonna stop fighting until it makes sense again. Karnaca is the southernmost port in the Empire, once proud but fallen into disarray. Under the new Duke, the Grand Serkonan Guard has gotten increasingly oppressive. Beatings and firing squads. The Bloodflies are said to be worse than ever. This is the birthplace of my father. Megan Foster keeps to herself, like she's hiding something. But she helped me escape Dunwall, and for now, I need a place to stay out of sight. Delilah and the Duke made me look like a murderer, using the Crown Killer to butcher my political adversaries. They took what was mine, and I'm gonna get it back, even if I have to burn this city to the ground. Apor itt elégettem a várost, akkor is mind a csicskáim vagytok. Az adást lehet, hogy ezen nem fogom elnyújtani túlságosan, mert itt látjátok, eléggé fáradt vagyok. Akkor itt vannak az erők. Itt van magában ez a távmarok. Ezt két irányba lehet fejleszteni. Belassulással. Zuhanás közben az idő kísérle lassul, hogy a távmarokkal, vagy van a tárgyak elrántása. Ránts magad felé tárgyakat és kapd erőket a levegőben, beleértve a holt és eszméletlen testeket is. Ezt lehet utána 4-essel tovább fejleszteni. Ellenség elrántásával. Azon kívül lesz itt még ányséta, dominó, sötétlátás, hipnózis is hasonlás. Ideiglenesen ányszerű alakot öltesz. Ány alakot öltve használhatod a patkányukakat, akár két ellenfelet is megölhetsz, vagy ha társadalmat az ányséta közben. Ányséta közben gyorsabban mozogsz. És meg 3 ellenfelet is. De egyébként ez nem választásos, hanem lehet mindegyiket. Az mondjuk annyira nem rossz, ez a dominó. Összekapcsolom őket, akkor elég egyet kipicsázi belőle, és mindegyiknek a kampó. Hát a sötétlátás azt ismerjük igazából. Hipnózis. Illetve a hasonlás ányképet idézése. Magához vonza az ellenséget. Hasonlás összeszavarja az ellenséget, amikor kötté válik, megrészez egy hasonlást, aki képes lesz harcolni az ellenséggel is, akár meg is sölheti. Ha nem veszik észre, helyet csinálsz a hasonlással, két hasonlás, és még kitanuljuk azért ezt az ánylátást, mert ez nagy sötétlátást, hogy ez bármikor azért jól jöhet. Mert itt vannak maga a sima fejlesztések is, erők. Dobd a tárgyat messzebbre, képes vagy betörni gyengébb fa ajtókat a pengéddel, ezt növeli az életerőmet, és gyorsabban regenerálódunk. Reflex. Igazából nem rossz, ez maga a mozgékonyságunkat növeli. Szóval a vérszomjat hozza be.
Lehet csinálni majd talizmánokat is. Innen ez a kettő nem rossz, mert hogyha véletlenül ugye nem kábítunk, hanem ölünk, akkor az azért jól jön ott. És itt van kapásból 2 csonttalizmán is. És azt gondolom, hogy csak itt tudom föltenni magamra. Néha, amikor természetesen használsz, nem fogsz manát piszpaszkálni. És a történt tárában kis eséllyel egyel több lövedék van. Hát... ezek aztán talizmánok a javából. Hopp, számszerű. Abban tetszik, mint a pukka. Van lent rúna. Ezen a hajón nem kell félnem ellenféltől. Elvileg ezek a packányok nem nincsenek elegen ahhoz, hogy sebzést okozzanak. Hopp, egy kis számszerű lőszert is főzhetünk. Egy kis toalett. Ez az a szobám. Jó, följöttünk. Semmi para, minden a fasza. Ja, most már beszélhetünk. Vele, csak nem itt kell feljönni. Le lehet vágni a patkányt. Ja. Akkor most már beszéljünk vele. Csacsi. Mi a helyzet? All right. You've explained part of it. But what were you and Sokolov doing here? The old man loved Karnaka, but he'd caught wind of a conspiracy tied to the Crown Killer. He wanted to warn Corvo. There were reports about tensions rising, corruption, street violence. I didn't give it much mind. Usually the local authorities resolve that sort of thing. The Duke has let things slide. But Sokolov concluded he might be the head of the conspiracy. He came in looking shocked, and if you've heard his after-dinner stories, you know that's unusual. We were going to set out for Dunwall, but something happened. The Crown Killer. Yes, the hatch ripped open and Sokolov screamed. All I caught was a glimpse of someone carrying him across the deck. I followed as long as I could, toward Addermeyer Institute. It's run by the alchemist Hypatia. Maybe the Duke is using a patient of hers. The Crown Killer. Addermeyer. All right. I'll get inside. The Crown Killer has to be eliminated, and if the alchemist will cooperate,
Maybe I can learn something about what happened to Sokolov. Wish me luck. If you need my luck, Sokolov's as good as dead. When you get done at the Institute, disable the watchtower. Once it's down, I'll bring the boat around. We'll take the skiff to the shore when you're ready. Mortimer Ramsey. Ugye ő meghalt, tehát ő volt a árulónk, ott van még Luca, maga Delia. Nem ő volt, nem ő az van egynek a kiegészítőjében, mint ugye az a boszorkány. Ez nem Delia. Vérlegyek. Nem akarom kiengedni őket. Itt van egy döglött is. Azt mondta, hogy kisz a csónakkal, tehát akkor most úgy fog elkezdődni egy küldetés, hogy ott megyünk a csónakhoz. Ma ott vár. Let's go see the streets where my father grew up. Off we go then. It won't do to be recognized. Nyilván szerintem kis bevezetőnek ennyi volt. Egy ilyen gyors kis megnézzük a játékot. Aztán jövő héten nekiállunk ténylegesen csapatni. Úgy rendesen. De hogy fáradtabb vagyok, mint hittem aztán. Aztán egy annyira nem lenne jó. Úgyhogy kikötünk, mentünk, aztán mára annyi. Szerdán jövünk fixen egy közössel, ugye Warhammerrel. Csütörtök az még kérdéses, lesz a Palworld vagy nem. Aztán én meg vasárnap jövök a Csernobillal. This is a good spot. Reach Adamire, take out the Crown Killer, and find out where Sokolov was taken. The alchemist, Hypatia. She'll help if she can. Sokolov likes her. I'll see you later at Adamire. Just wait to bring Ez az, amit így biztosabbra tudok mondani. Menetrend szempontjából. Ott némi vér azért folyik be keményen. Úgyhogy, ja, ez csak egy ilyen kis elegítés volt. Majd székerbe is fogok nézni, hogy milyen hosszú a játék társai. Azért jó ez a szív, hogy mutassa már ilyen nagyobb távolságból is a cuccokat. Azért mutassa, hogy van 3, 4 rúna. 2 csonttalizmán. Ja, nem, ott is van még egy rúna. Ott több rúna is van. Mag ott is van csonttalizmán, csak ugye átlátszó, azt nem látom rendesen. Na, akkor majd találkozunk biztosan szerdán. Sziasztok! Everything, they steal your fate every day, but you can't believe